meg meg vagyok fázva, meg minden bajom van. Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó egy barangolás Ázsiában rész lesz, és mai úti célunk Malajzia. A barangolás Ázsiában harmadik, negyedik, nem tudom, hanyadik része ez már. Egész sok ázsiai könyvet olvastam már ahhoz képest, hogy még csak idén indítottam el a sorozatot. A mai könyvünk Hana Alkaftól a The Girl and the Ghost, ami egy gyerekkönyv, egy ilyen paranormális, fantasy-szerű gyerekkönyv. Oké, egyébként szeretném megjegyezni itt, hogy annyira tetszik ez a kis rajzolt borító, mert annyira cuki. A történet is nagyon cuki. Kéne egy zsepi. Na mindegy, ezt most már kibírom. Amúgy az is nagyon cuki, hogy az írónőnek a honlapján van egy pronunciation guide. Tehát, hogy kell kimondani a nevét. És az azért vicces, mert gyakorlatilag úgy kell kimondani a nevét, ahogy elsőre gondoltam, de azért megnéztem, meg visszahallgattam a hangoskönyvben is, és igen, Hana Alkaf, tényleg van egy hangfájl fölrakva, hogy kell kimondani. Na, a The Girl and the Ghost egy olyan sztori, ami engem megsiratott. Most talában nagyon sok mindenen sírok, tehát olyankor is, ami ilyen olyan dolgokon sírok, amiket nem szoktam, na de hát jó van. Ez van, úgy tűnik, elérzékenyülök már mindentől. Nem, amúgy kitépte a kis szívemet a könyvnek a vége egy ponton. Szóval a The Girl and the Ghost sztoria az, hogy van egy szellemünk, egy ilyen sötét szellem, egy palesit. Fú, ezt megnyitom, mert nyilvánvalóan ebben a könyvben voltak olyan lények felsorolva, amiket egyrészt nehéz volt kihallani a hangos könyvben, másrészt nem tudom, hogy micsodák, tehát így alapvetően így csak úgy magamtól nem tudom, hogy micsodák. De igen, egy palesit, így van írva, palesit, de az azt hiszem ilyen palesit, valahogy így mondták a hangos könyvben. Ez egy ilyen kis sötét démon szellemecske, ma kicsinyítőjelző nélkül, szóval egy szellem, ami mindenféle ilyen kis varázslatokra képes, hogy rossz varázslatokra az a lényeg, tehát ilyen kívülről szép gyümölcsöt, belül megrohaszt meg ilyenek. És ez a szellem, az egyik főszereplőnk, a másik pedig a lány. Mi meglepő. A fejezetek is így vannak, hogy van egy írva volt, hogy szellem szempontjából, vagy a lány szempontjából van. A szellemnek egyébként egy ponton az lesz a neve, hogy Pink, úgyhogy ezentúl Pinkként fogok rá hivatkozni. Az alapvető történetünk az, hogy a kislány nagymamája, akit így nem ismerik egyébként egymást, ők ketten, szóval a kislánynak a nagymamája hozza létre ezt a szellemet, Pinket, és ő meghal. A nagymama. És ezek a peleszitek, ezek olyanok, hogy egyrészt a vér az, ami őket e világhoz köti, másrészt a vérvonal az, amin mozogni tudnak. Tehát, hogy meghalt a nagymama, a következő ember, aki az hozzá tud szegődni, az valaki a nagymama véréből. És így keveredik el Pink a kislányunkhoz, Sarayához. És emlékszem a nevére. Tegnap fejeztem be ezt a könyvet, ahhoz képest, hogy felveszem a videót, igen. Igazából maga a történet arról szól, hogy az ő kettejük kapcsolata, barátsága, illetve hát egyéb dolgokról is, nem csak erről. Maga a sztori igazából az, hogy Pink hozzászegődik a kislányhoz, akkor ők ketten nagyon jó barátok lesznek, mert Sarayja egyébként így nem nagyon vannak barátai, meg mindenki furának tartja őt. Aztán elkerül egy másik iskolába, ott történnek dolgok, de aztán lesz egy barátja, és hát ez nem teljesen tesz jót Pink és az ő kapcsolatának, és hát egy sötét, gonosz szellemről beszélünk, még hogyha írtott cuki is, mert én imádtam Pinket végig. A természet ellen nem nagyon tudott küzdeni, és ebből történtek bonyodalmak. De itt bezárom a spoilerezést. Ez igazából nem volt szerintem olyan nagy spoilerezés, de a lényeg az, hogy igen, tehát, hogy az alapvető bonyodalmat az jelenti, hogy Pink egy ilyen sötét szellem, amit, hogyha nem tudja használni az erejét, akkor akkor nehezen kontrollálja magát, még ha nem is akarja. Annyira cuki volt ez a sztori. Mármint egyszerre volt cuki, egyszerre volt creepy,
vidám volt, kicsit melankólikus, ilyen nagyon sok minden érzés ment át rajtam, de vicces is volt nagyon, tehát az elején én nagyon jókat derültem azon, amikor Pink még a 2 éves kis Soraya-t próbálta életben tartani, mert hogy a gyerkőcnek abszolút semmi veszélyérzete nem volt, és így nagyon elvesztem azt a narrálást, amikor így mondta a kis szellem, hogy hát nem igaz, hogy ez a gyerek mellett nem tud megmaradni, mert mindig valamitől meg kell védeni, már vagy 5-ször meghalt volna, ha nincs ott mellette a kis szelleme. Szóval nagyon-nagyon tetszett, nagyon-nagyon örülök, hogy elolvastam ezt a könyvet, és a kis lelkem, főleg a végén a kis lelkem, és a végén a csavar, úristen. Azt nem láttam előre, pedig amúgy sejthettem volna, de nem láttam előre, hogy az lesz, de ez egy nagyon jó könyv volt. Nagyon cuki volt. Nagyon szerettem. És egyébként pont most néztem, hogy nem lementettem, de hogy az írónőtől egy másik könyvet is felpakoltam, mint maláj könyvet az ázsiai polcomra, úgyhogy majd lehet azt is elolvasom, mert nagyon tetszett. Az is, ahogyan ír a szerzőnő, úgyhogy majd lehet az is sorra kerül, de ez egy nagyon-nagyon-nagyon aranyos kis könyv volt, és nagyon-nagyon szerettem. Nincs magyarul, de aki el tudja olvasni és szeretné, az szerintem angolul olvassa, mert nagyon cuki gyerekkönyv volt. Legalábbis szerintem cuki volt, azon kívül, hogy creepy is volt néha, meg paranormális dolgok is történtek benne, de legalábbis paranormálisnak volt jelölve, azt hiszem azaz. Akkor ez volt egy újabb barangolás Ázsiában rész, mégpedig akkor ez volt a malajziai rész, és szerintem hamarosan lesznek még barangolások. Most sokfélét csinálok, úgyhogy sokféle van. Ja, igen. Ki vagyok. 2 videót vettem fel most egymás után, és úgy tűnik a betegen nem megy több, meg az értelmes beszéd sem. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, ha tetszett, nyomtok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!